gyere! Quello che va! Valahogy muszáj figyelek a kezdést. Egyszer azért nevetett csinálni. Nem lehetett meg azért. Sí. Jaj, tia. Baba, mi jössz ki? Megyünk sétálni? Vagy jó ez itt? Megnyalja a fogakat. Nem aludjál? Aludjál, már most kértem föl a tojkát. Ja? Jó, Ez babám. Anya, kivehetem? Olyan zsenek a kolokra.